Szia, Gabi vagyok, live családi és gyerekcoach. A következő videókban olyan hasznos tippeket, eszközöket és technikákat osztok meg veled, melyeket szakember segítsége nélkül önállóan is alkalmazhatsz önismereted fejlesztéséhez. Ma egy stresszoldó vizualizációs gyakorlatot hoztam neked, melynek a hajó a folyón nevet adtam. A gyakorlat elvégzéséhez helyezkedj el kényelmesen, vegyél 3 mély levegőt, majd a harmadik kifújása után hunyd le a szemed. Most képzeld el, hogy a problémád, a nehézséged, minden, ami terheli a lelkedet, igazából egy kis papírhajó. Képzeletben sétálj le egy folyóhoz, és ezt a papírhajót helyezd rá a vízre. Ennél a résznél vegyél egy nagy levegőt, hosszan fújd ki a szádon, mint egy szimbolizálva, hogy te gerjeszted a szelet, ami eltávolítja a kis hajót a parttól és tőled. Kövesd a kis hajót, figyeld, ahogy egyre távolabb kerül, majd végül eltűnik a messzeségben. Vegyél újra 3 mély levegőt, fújd ki, majd a harmadik kifújása után lassan nyisd ki a szemed.